命犯天煞孤星，无伴终老，孤独一生。阿波苏哈卓沙，如觉到我已及到，不敢接近，横流成河乱我心。抬头明明想要采一片云，回头但见雪落无痕。擦过我那身影，生死不过问，红尘茫茫万法心。来来回回冰里雪雪的人，碎了像风吹了情分。Orgován Emese, Kocsis Judit, Simonyi Balázs, Németh Gábor. A forgatókönyvet írta Manfred Wang. Rendezte Andrew Lau. Esik itt a hó. Olyan, mint egy mese. Hóesés júniusban. Ah, most már gyere, apád látni akar. Megyek. Mi kínaiak mélyen tiszteljük kedves tanárainkat. Tűzmester a legjártasabb és legerkölcsösebb tanító. Szerencsések vagyunk, hogy elvállalt tanítványának. Igen, apám. Add neki oda. Hideg van. Vedd fel a kabátod. Köszönöm, anyám. A vörös kard apám családjának erekéje. Átadom neked. Fogd meg, gyakorolj vele szorgalmasan. Mit csinálsz? Látlak? Jaj, ne! Ott van, ott van! Ne, ne csináld! Ott van! Ez az! Csináltok! Jó! Ne! Jó, megadom magam! Jó, ez az! Megadom magam! Megvagy! Te győztél! Jól van! Mikor ma reggel felébredtem, elámultam, milyen gyönyörűek a tetők. Sosem láttam ehhez foghatót. Gyönyörű, ugye? Anyám azt mondta, inkább különös, de ha így havazik júniusban, azért az nem rosszul men. Minden esetre tényleg nagyon különös. Ott a mester! Én jutol! Seng! Óvatosan a karddal! Vigyázz rá, az a kard családi erekje! Hiro! Árnyék testvér! Ne hívj így, amíg a mesterbe nem fogad. Ezt hogy értette? Ügyes vagy. Ezennel tanítványomnak fogadlak. Amint visszatérünk Japánból, beavatlak Kína titkába. Köszönöm. Én... Hagyd! Senk, te
tanult szorgalmasan a harcművészetet. Nem vagy nagy tehetség, de sok és kemény munkával előbbre jutsz majd. Aha. Hidd el nekem. Köszönöm, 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 mester, nagyon köszönöm. Wang! Apám! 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 A kard hozta rád a vészt. Anyám! Anyám! Apád megírta egy újságba, hogy minden baj okozói a külföldiek, akik felvásárolják az ópiumot. Gyilkos! Ezért ölték meg. A gyilkos egy európai kereskedelmi... Viszogságá! ...vállalatnál dolgozik. A neve Peter... Anyám. Anyám. Hallod? Anyám! Anyám! Valami baj van? Megöltem valakit. Meglátod, a baj elmúlik. Attól félek, hogy elveszítelek téged. Mindig veled maradok. Jade. Csukd be a szemed. Kívánj valamit. Mi történt itt? Enyém a kívánságod. A kívánság? Ne szólj semmit, mert akkor nem teljes.
Rajta! Jó. Lépjél már! Gyerünk! Neved? Hirohua. A következő? Add az ujjad! Igyekezzetek felszállni! Gyorsabban! Horgonyt fel! Nem hittem, hogy megérkezünk, hogy egyszer végre Amerikába jutunk. Azt hiszem, az ott a szabadságszobor. Ugye így van? Miért? Te honnan tudod, hogy milyen szobor az ott? Nem láttál minden nap olvasni? Mással se foglalkoztam egész állónap, csak Amerikáról olvastam. Anyád azt gondolta róla, hogy a kegyelem kínai istennője. Megkeressük az atyát. Ideje. De előbb meg kell találni a kínai negyedbe vezető utat. Hívják autó. Ha nem vigyázol, még elütnek. Nézd, sose gondoltam, hogy fehér ember is járhat oroszlán táncot. Nem fehér emberek azok, te. Kínaiak. Minden egyes táncos. Az ott a kínai negyed. Anyád és én ugyanitt ezen a helyen álltunk, mikor megérkeztünk. Én nem emlékszem. Meg se születtél. Micsoda bolond vagy. Annyi minden megváltozott itt. A sok-sok év alatt. Évet. Ennének? Vagy esetleg egy szobát szeretnének? Maradni szándékozunk, de ehhez szívesen vennénk a segítségét. Mi kínaiak, messze a hazánktól mind barátok vagyunk. Bármi gondjuk akad, kérdezzenek csak nyugodtan. A Kínaház mindig segítségükre lesz. Köszönjük, uram. Megkérdezném, hogy itt van-e régről a főnök úr egy rövidhajú, szinte kopasz férfi? Nincs itt ilyen, rég járhatott itt. Nézze, ott a főnök úr, ő vezeti az oroszlán táncot. Egyesültek az évben a négy évszak alatt. Jé,
Íme az idő legnagyobb hősei, a nyolc föld egy bátorsággal. Ma van a kínai új év. Nem akarom elrontani az ünnepet. Hol az a nyavajás pap? Szemét! Én vagyok a Kína házfeje. Miben segíthetek? Milyen kedves. Szívesen beszélgetnék magával. Örömmel veszem. Ezt az embert keresem. Tudom, hogy itt van. Ez itt egy szálloda és étterem. Ha jön egy papot keres, fáradjon a templomba. Maguk mindig egymás szennyesét takargatják. De én tudom, hogy itt rejtőzik. És el is kapom, az biztos! Mi kínaiak, igen előzékenyek vagyunk. Ha be akar lépni, küzdjön meg érte. Nyitva áll az út, ha legyőz. Ahogy maguk kínaiak mondják, becsület szóra. A becsület szó úriember szava. Éljen az új év! Ne hagyjuk, hogy a fehérek elrontsák az ünnepet. Mindenkinek sok szerencsét! Rajta, osz szét! Köszönöm szépen! Fiatal ember, új vagy itt? Még nem láttalak. Igen, új vagyok. Ma érkeztem. Tökéletes a szeme, mint a harcművészete. Nincs sok kínai erre. Össze kell fognunk. Te kivel jöttél? A nagybátyámmal, Sengel. Nézd csak! Ez itt apád régi barátja, Luhan. Oh. Te ismered Luhant? Igen, uram. De uram, hallottál-e a másik szeméről? Folytasd. Hirohuáról. Hirohua? Én is Hua vagyok. Hirohua az apám. Nem ismertem őt, de sokat hallottam róla. És Luhanról? Gyertek velem. Te Híró fia vagy? Igen, uram. Karthuan, olyan vagy, mint ő. A szemed, mint apádé. Tudja, merre van az apám? 10 éve, hogy láttam. Elhagyta Kínát, ahogy én. Majd 100 ember volt összezsúfolva a hajó gyomrában. Szabadság nélkül, betegen, szomjasan, kiéhezve. Ott a hajón találkoztunk. Egy kis vizet! Szomjazunk! Adjanak vizet! Megdöglünk szomjan! Mi a fenét ordibálsz? Ha? Nem hallod? Fogjátok már be! Keresztenek már ki! Hadd sétáljunk! Ide lenn már megdöglünk, így van, nem? Akkor ígyatok! A felügyelő nem emberként bánt velünk. Egyszerűen beöntötte a vizet és az ételt. Szemenként szedtük fel a rista padlóról. Apád és én nagyon keveset ettük. Ki voltunk éhezve.
de ő leginkább akkor szeretett enni, amikor más már aludt. Felszedegette a rizsszemeket a földről. Minden egyes szemet szépen egyenként. Meghökkentő volt. Volt, hogy fél csészénél is több rizst képes volt összegyűjteni. Néha evett egy kis húst is. Nem ettél még ma. Nagyon köszönöm. Semmiség. Az mind rizs. Bogár nincs benne. Emlékszem a hajón töltött 37 nap minden nappalára és minden éjjelére. Úgy véstem emlékezetembe a napokat, ahogy körmömmel a rovátkákat a deszkafalba. Jöjjön! Ide, az ujját! Jöjjön! Következő! Álljon ide! Százhetvenhat centi! Nyissa ki, na! Rajta! Tártsa ki, kérem! Amikor partra szálltunk, lajstromba vettek és fertőtlenítettek minket. Egy állatnál is alantasabbnak éreztük magunkat. A következő jöhet! Jöjjön már, igyekezzen! A vizsgálatok és összeírások után feltereltek minket egy teherautóra. Fogalmunk se volt, hova visznek minket. Csak annyit tudtunk, hogy nincs visszaút. Végül is megérkeztünk egy kőbányába, amit úgy hívtak Steel Bull Canyon. Elazsálj te! Hé, azt mozogasd, ott, azt! Az élet nehéz volt kőbányászként. A munkaadókat nem érdekelte, élünk-e vagy halunk. Ha már szédelektünk a gyengeségtől, akkor se fordulhattunk orvoshoz. A betegeket egyszerűen kivitték a sivatagba, és hagyták őket ott elpusztulni. Így aztán nem mertünk panaszkodni, amikor betegek voltunk. Csak egymásra számíthattunk. Attól az időtől volt édesapád a legjobb barátom. Neve? Luhám. Az ujját nyomja oda. Köszönöm. Hirohuan. Hiro, drága férjem, már 2 hónapja, hogy elmentél. Nagyon hiányzol nekem. Azon a napon, mikor Seng és én a kikötőbe rohantunk, már te elhajóztál. Sírtam egész állónap, és attól féltem, soha az életemben nem látlak viszont. El kell mondanom valamit. Terhes vagyok. Seng és én útra kelünk Amerikába, hogy megkeressünk téged. Drága férjem, várjál ránk. Örökké szerető feleséged, Jade. Otthonról jött? A feleségem terhes. Gratulálok. Köszönöm. Nevetséges! Ezen a 2 centes tojást sem tudom megvenni. Éhen veszünk! Ezért nem adom az új lenyomatom. Akkor feljelentelek.
Mert megszeged a szerződést. Kihasznál minket? De harcolni fogunk! Fogd le! Ez kegyetlenség! Helyezd be! Fogjunk össze! Sztrájkoljunk! Ez történik azzal, aki nem engedelmeskedik. El kell temetnünk, mielőtt még oszlásnak indul. A csendes tiltakozás nem tartott sokáig. A munkásokra még nehezebb idők vártak az eset után. Mindig csak ezt a levelet bújod. Te pap vagy? Mit tudsz a szerelemről? Na és te? Hallgass csak a farkasokat. Ezt a két embert nem a szellemek ölték meg. Tudom jól, hogy ez bosszú volt. Úgy döntöttem, hogy felbérelek néhány fehér felügyelőt. Ráadásnak hat közületek lábbilincset fog ezen túl viselni. Tudom, ki ölte meg őket. Hirohua, kapjátok el! Minden felügyelő apádat gyanúsította a gyilkossággal. Az élete borzalmassá vált ezek után. Elképzelni se tudtam, meddig fogja még bírni. Amióta Amerika felé összeismerkedtünk, csodáltam az igazságérzetét és az erejét. Büszkévé tett, hogy a barátjává fogadott. Úgy éreztem, nincs más választásom, akár az életemet is kockára kell tennem azért, hogy kiszabadítsam. De azon az éjszakán, amikor én elindultam, valaki más is elindult érte. Hé, ki a fene a... Hira, hogy vagy? Itt egy kis víz. Luhan, szabadíts ki. Csak ezt bírt ki. Hiro, a mester küldött, hogy megmentsenek. Kapaszkodj! Ez fájt! Rajta! Fölkelni! Nem hallod? Mozdulj már! Gyerjetek fel! Nyomás! Azóta az éjszaka óta nem láttam apámat. Később rájöttem, hogy árnyék testvér volt a megmentő, a büszkeség legősibb tanítványa. Luhan úgy beszélt apádról, mint kőfejtő munkásról. Érdekes, hogy... apád erről az időszakról soha nem szólt semmit. Miért nem tért vissza Kínába hozzád? Meg anyámhoz. Anyád és én elindultunk.
Amerikába megkeresni őt. Anyád akkor már 4 hónapos terhes volt. Üdvözlet Amerikában! Önök ugye Kínából jöttek? Igen. És merre tartanak? Mi inkább maradnánk. Tud egy olcsó és jó helyet? Persze, egy pillanat. Jöjjenek csak. Óvatosan, ez az. Köszönöm. Indulás! Mindenkinek zöld szeme, meg vörös haja van. Láttam én már ilyet Kínában is. Cseppet se aggódj. Nekem úgy tűnik, Amerika nagyon nagy. A házak is nagyon nagyok. És amikor kiléptünk a hajóról, láttam a kegyelem istennőjét. Egy istennő? Akkora volt, mint egy hegy. Fákja volt a kezében. Oh. Hát az kedves, a szabadságszobor bizony. Maga figyeljen előre, és húzza a riksát. A kegyelem istennőjéhez fogok imádkozni. Tudom, megtaláljuk Hirót. Ez itt a Kínaház. Itt ehetnek és szoba is van. Nem kell tudniuk angolul, kínai a tulaj. Arra tessék! Óvatosan! Anyád és én 40 napig utaztunk Amerikába, hogy megtaláljuk apádat. Fogalmunk se volt, merre találjuk a bányát. Szerencsére túl sok kínai nem volt arrafelé. Hát a bevált módszert alkalmaztuk, mindenkit kikérdeztünk. Az a kanyon messze van ám. 2 nap utazás. Vagy még több. Vajon vannak arra kínai munkások? Igen. Csak nem mindaz. Kemény életük van. Embertelen a vidék. Valami rokont keresnek talán? A férjemet. 4 hónapja van már ott. Megkérdezni az ismerőseit, nem hallottak-e Hirohuáról? Hirohua? Úgy tűnik, ön ismeri Hirót. Mit tud róla? Hiro tényleg az ön ura? Hogy a férjene? A férje, aki elvette. Azt hiszem, hiába jöttek. Ezt most nem értem. Várjanak, mutatok valamit. Tessék. Ez Hiro? Igen. Csak csendesen. Nehogy meghallja valaki. Mi történt vele? Hát, megölt valakit. A fehérek üldözik. Jutalmat ígértek érte. Hogy van most? Hát, a kínaiak segítenek egymáson, igaz? Én nem is tettem ki a képet. Sok szerencsét! Hé! Munkát keresel? Megyek, ahová óhajtja. Kemény munkád lesz. Követem minden szavát. De ha jár a szád, megraklak. Keresünk valakit. Tessék. Ülj fel. Tessék. Jól van, emberek. 2 centet fizetek. Elnézést, uram. Parancsoljon. Nézze meg ezt a képet. Látta már ezt az embert? Nem, soha. Egész álló nap apád után kérdezősködtünk. Mindegy volt, milyen az idő, mindegy volt, hány óra. Nem volt itt a családunk, hogy támogasson minket, se egyetlen barátunk. Csak a remény volt, ami itt volt velünk. Nézd, hogy zuhog. Hova indulnál most? Úgy hallottam, van egy városrész. Feljebb északon, tele kínai munkásokkal. Oda akarok menni.
De gyereket vársz. Több pihenésre van szükséged. Félre, félre, engedjenek! Indulj, hogy indulj, mire vársz? Hát ilyet. Indulj! Ah, gyere. Kérem, vigyen el Yorktownba. Ha? Most miért álltál meg? Indulj el, vagy megraklak. Na. Hero, nézz oda, ez Hero. Schenk. Nem sokkal azután, hogy készhez vette anyád levelét, apád elszegődött riksásnak. Nap mint nap ott ült a kikötőben, és várta az újonnan érkezőket. Azt remélte, egy nap anyád ül a riksájába. De hogy bekövetkezik, egészen addig a napig csak hiú reménynek tűnt. Sose gondolta, hogy egy nap teljesülhet a vágya. Különös, de két szívet hallok. Az egyik az enyém, a másik a babáé, te buta. Nézd, még rúg is. Hát ilyet. Menjünk ki sétálni. Már is. Megint megrúgott. Fáradt vagy. Pihenj egy kicsit. Fáradt a gyerek is. Halljuk csak. Emlékszel, hogy akkor, amikor elmentél, volt egy kívánságom. És beteljesedett. Hát igen, van egy gyanúm. Mondja, doktor. Szerintem ikrek. Gratulálok, gratulálok. Hadadjak egy kis erősítő. Rendben, most maradjanak így egy percre, kérem. Jó, köszönöm. Ez az? Schenk! Gyere, gyere te is! Nem, nem. Hogy együtt legyünk. Nem, gyere nem, már, nem. Na. Nem, kérlek, nem akarom. Csak gyere. Nem akarom. Dehogy nem, gyere. Egy, két, három. Látod, így történt. Így készült el rólam az első fényképfelvétel ebben a szalomban. Nem akartam én fényképezkedni, mert attól féltem, hogy amikor elvillan a vaku, a lelkem elhagyja a testemet. A szüleid annyira erősködtek, hogy mégis ráálltam. Azóta készült rólad fénykép? Ugyan, te buta. Azóta se. Talán majd most. De ahogy elnézem, a szalon zárva van. Olyan különös érzésem van, mintha egy gonosz szellem követne minket.
furcsa, de a temető óta én is ezt érzem. Mit tegyünk vele? Szerintem üzzük el. Ez remek ötlet. Jaj, kérem! Egész nap követtél minket. Maga Seng bácsi. Te meg kartestvér. Testvér? Rokonok vagyunk? Úgy, ahogy maguk azok. A nevem Két. Apám azt kérte, vigyem hozzá magukat. Ki a te apád? Úgy hívják Árnyék. Árnyék testvér! Seng. Látod, Kard? Ő apád harc testvére. Ott volt akkor is, amikor megszülettél. Üdvözöllek. Látod, mondtam én neked, hogy rokonok vagyunk. Két, viselkedj. Kard, gyere, hadd nézzelek. Hiro fia bizonyára igazi tehetség a harcművészetben. Árnyék testvér, miért élsz te itt? Hiro és Jade újra egymásra talált. És ez a találkozás elhozta életük legeslegszebb időszakát. Azt hiszem, ez életem legszebb karácsonyát. Boldog karácsony! Boldog karácsony! Boldog karácsony! Tessék, kedves, ez a magáé! Boldog karácsony! Kedves, nem? Boldog karácsony! Boldog karácsonyt! A te ajándékod. Köszönöm. Apád miután a mester parancsára kimentettem a bányából, a kínai negyedben telepedett le, és a feleségére várt. Karácsonykor meglátogattam őt a kínaházban. A mester azt a parancsot adta, hogy a harcművészet testvérek maradjanak egymás közelében. Tudtam, Hiro még nagy szolgálatot tesz. Három szobát kérek. Kettőt egymás mellett. A harmadik legyen elég három embernek. Kicsit távolabb. Igyekszem. Ne igyekezzen, tegye meg! Egyet osszon három felé. Múnak és nekem meg külön. Miért van, hogy neked jár külön szoba? Nekünk meg csak megosztva. Én tudom. Jin Mu közelében akar lenni. Akkor beszélj, ha kérdeznek. A véleményedre senki se kíváncsi. Parancsoljanak. Na, kettő balra, egy pedig a nyugati szárnyon. Jó lesz? Japán ninják. Van közöm hozzájuk? De mennyire? A mesterről hoztak hírt. Ha a nyomára bukkantok, értesítsetek. Igazából két tanítványa van. Az egyik Árnyék, a másik Hirohua. Árnyékot rendkívül nehéz nyomon követni. Hirohua egyszer
Már ott ficánkolt a markomban, de megölt valakit a bányában, és azóta is szökésben van. A Steelbull kanyon nagy örömünkre vérdíjat tűzött ki a fejére. Már tudom is, hol találom. És biztos, hogy most nem csúszik ki a kezemből. Akkor miért nem adja fel? Hogy? $1000? Mikor ez az információ sokkal többet megér? Szerintem az én jutalmam lehet még ennél sokkal, de sokkal több. Tudja, ahányszor végig gondoltam, mindig ide lyukadtam ki. Nekem meg kell találnom tűzmestert és a tanítványait. Elég már a szövegből. Mondd az árat. Hát ennyivel jobb japánokkal üzletelni. Úgy látszik, hogy a fehérek ehhez túlságosan hülyék. Ha én lennék Hiro, vagy visszatérnék Kínába, vagy egyszerűen elbújnék itt a kínai negyedben. Na, itt van a Kína házban. Már hosszú hónapok óta. Ebben én biztos vagyok. Várj, ne mozdulj! Amint megkapom az információért, az ellenszolgáltatást, mondom a következő lépést. Viszlát? Viszontlátásra. Sayonara. Fordítsd a kínait. A kínai ellen és egy ilyen árulóval gyorsan megtalálhatod Hirohuát. Te tűz, víz, levegő. Menjetek a szobátokba. Igenis. Beszélnem kell Múval. Mú, a mester azt ígérte nekem, hogy amikor befejezzük a feladatot, összeházasodhatunk. Bele se egyeztem. Tudod te, hogy évek óta mit érzek irántad? Ha? Te nyilván tudod, én mit érzek. Ha nincs más, kérlek, menj. Nem akarok harcolni. A következő napokban az idegenek nyomába eredtünk, de ők minduntalan eltűntek.
sajnálom. Idejében érkeztetek, és nincs belső sérülése. Rendbe jön, ne aggódj. Doktor úr, vigyázzon rá. Miután Hiro megsebesítette Moot, elkezdett benne növekedni egy különös érzés. Ez éppen olyan, mint ami velünk történt. Milyen képet vágtál, amint megláttad, hogy lány vagyok? Mi romantikus lehet abban, hogy orvoshoz vitte? A ninjákkal való harcunk csak akkor kezdődött. És Hiro nem is látta, micsoda bajba keverheti őt, Mú sebesülése. Gard, tudod te, miért nem nősültem meg soha? Mert az ember nem bújhat el a sorsa elől. Kudarcot vallottunk. Alábecsültük a képességeiket. Hiro különleges. Szerencse, hogy életben vagyok. Hazamennék. Állj meg! Ez a tiéd. Köszönöm. Látni akartalak. Honnan? Honnan tudtad, hogy itt vagyok? A sebesülésed. Már sokkal jobban vagyok. A feleséged? Már alszik. Miért jöttél hozzám? Hallottalak játszani. Olyan, mintha honvágyad lenne. Thank you.
vagy? Miért ejtesz kétségbe? Tudod, hogy szeretlek. Fogadj el. Legyél az enyém. Miért nem tudod megtenni? Mondj csak. Miért nem tudod megtenni? Mit csinálsz? Még egy lépés, és megölöm magam. Miért ő? Miért Hiroha? Ő csak egy kínai tűzmester tanítványa. Miért őt akarod? Nem szeretlek. Visszamegyünk Japánba. Nem lehetünk olyanok, mint te. Bár Hiro eljött a bányából, pontosan követte a Steel Bull kanyonban történő eseményeket. Felkutattuk a munkafelügyelőt. A mestert nem féltjük, de mi van a bányában? Hé, fiúk, mi mind kínaiak vagyunk. Segítenünk kell egymásnak. Nem gondoljátok, hogy ez lenne a legfontosabb dolog? Há? Adhatok egy falatot? Finom, mi? Mi van? Nagyon fáj. Hogy mi? Jön a baba! Mi van? Lassan hívd a bábát! De szaladok! Segítek! Csak óvatosan! Nyugodjon meg, semmi gond. Mindjárt jön a baba, gyorsan meg lesz, meglátja. Csak nyugodtan, jól van. Hol van Hiro? Hiro, megyek, megkeresem. Mindjárt. Ne lábatlankodjon már, mindjárt menjen, menjen, na. Semmi gond, minden rendben, ugye? Hiro, gyere gyorsan! Megindult a szülés! Mi? Őszintén gratulálok! Gyorsan kijön az a baba, igaz? Csak nyomjon! Nem, Hiro, férfi még nem mehet be. Várni kell. Várj, mindjárt jön. Na, megszületett! Jaj, de megszületett. Jó! Jaj, de jó! Talán fiú, az mégiscsak jobb, nem? Hallod? Ikrek! Két hangot igen, hallom! Ez nagyszerű! Semmi gond, ne aggódj! Mindjárt megtudjuk! A mindenit! Semmi segítünk, gond! Segítünk, segítünk! Ne aggódj meg! Mihez kezd két kicsivel? Nincs semmi gond! Tűz van! Futás! Meneküljetek! Meneküljetek! Tűz van! Futás! Hiroha, nézze itt a lánya! A felesége még nagyon gyenge! Ja, de... Kérlek, ne aggódj! Emberek, tűz van! Mi a harcban? Mentsétek az életeteket! Meneküljetek, tűz van! Mi a harcban? Hiro, kérem. Igen? Vigyázzon a gyerekekre. A felesége nagyon sok vért vesztett. Ja, de... Ne aggódj, minden rendben jön. Fogd a babát és fuss! Menjenek már, gyerünk, gyorsan! Fussatok, gyerünk már, gyerünk! Gyerünk, menjünk már! Hiro, mesd meg a feleséget, gyerünk! Gyerünk! Jól van. Gyerünk már! Gyerünk, gyorsan! Gyerünk! Menjünk! Félre az útból! Ide vele! Mit csinál? Mit csinál? Adja vissza! Adja mit akar vissza? Vele? Ott maradj! Mit csinál? Te is! Ha közelebb jöttök, megölöm!
meg őt! Ezzel a tűzzel Hirónak és a kínai háznak örökre vége. Tudtam, hogy te voltál. Hé! Jade! Hiro, a lányunk. Ne aggódj. Vissza fogom hozni. Ígérem. A következő karácsonyt együtt töltjük a kicsikkel. Hiro. Bíz bennem. A baba jól van? Igen, szerencsére jól van. Ott van Hiro! Igen. Ott jön! Hiro, mi a baj? Mi van? Jade! Jade! Visszahozom a lányunkat. Yeah.
Feltűnt egy jövendőmondó. Úgy hívták Ming. Amit mondott Hirónak, egész életét megváltoztatta. A halál csillaga irányítja az életed. A te sorsod nem olyan, mint másoké. Amikor születtél, a halál lebegett körülötted mindenütt a levegőben, míg be nem töltötted a 18. évedet, minden egyszerű volt. De felnőttél, és a szüleid erőszakos halált haltak. A te sorsod az, hogy egyedül élj, gyermektelenül. A barátaidat, a családodat eléri a halálos végzet. Mert te a halál csillaga alatt születtél. Még a feleségem is meghalt, amikor megszülte az ikreket. Lesz megnyugvás? Soha. De miért? A lányod és a te sorsod keresztezi egymást. Nem folyhat a ti sorsotok párhuzamosan. Kezemben a sorsom. Megtalálom az utat. Ha addig meg nem halsz. Zseng, vidd vissza a kardot a hazájába. És te? Nekem árnyékkal kell maradnom. Hiro, te elhiszed, hogy te vagy a halál csillaga? Hiro és én Japánba mentünk. Mesterünk párbajozni készült, és nekünk azon meg kellett jelennünk. Fivérem győzhetetlen. Egy megszállott volt, de remek harcos. A kínai titok a harcművészetek eszenciáját hordozza magában. Mindazt, amit a kardművészet ismerhet. Akkor mi még nem tudtuk, hogy a kínaházban pusztító tüzet Jin okozta. Különben Hiro bizonyára bosszút akart volna állni. A mester azt mondta, megtanítja a titkot mindönknek. Te vagy az öregebb tanítvány, de nem az egyetlen. Remélem, megteszed, hogy átadod nekünk a titkot. Itt van az ideje. Figyelj! Visszatértem ide Japánba. Elfogadtam a felkérést iskolánk fenntartására. Ebbe beleértem a kínai titkot is. Az a szabályunk, hogy a titkot az iskola vezetőjének kell őriznie. Kérésed megtagadom. A döntésem végleges. A mester most rosszul döntött. Te még csak nem is vagy japán.
Mester! Közönségesen vívsz. Tudod, miért veszítettél? Mert a szívedben nagy az űrzavar. Menj haza, és legyél jó apa. Nem vagy alkalmas arra, hogy szerzetesként élj. Kevés vagy hozzá. Sose fogod megérteni! Katanaka Fuji, vár ránk még a harc! Soha többé nem vívunk. Eldőlt ki a győztes. Menj haza és gyakorolj! Mert lehet, hogy én már nem harcolok veled többet, de a tanítványaim megtalálnak. Mester. Hiro, a sors tett az én tanítványommá. Itt az ideje, hogy átadjam neked a kínai titkot. Győzhetetlen megszállottként hisz a harc erejében. Ezért nem akarom, hogy ismerje a kínai titkot. Értem, mester. Mester! A mester ezt a küzdelmet elveszítette. Oly mélyre hatoltak a sérülései, hogy egy hónapon belül meghalt. Hiro azt hitte, ő a halálcsillaga. Úgy érezte, a mester miatta halt meg. Szó nélkül ment el innen. Magával vitte a kínai titkot. Azóta nem hallottam felőle. Az eset után én visszatértem Amerikába. Találtam valakit, aki hozzám jött. És hamarosan lett egy lányom. Soha nem gondoltam, hogy egyszer még láthatom Hiro fiát. Mi? A kínaházból valahányan mindent megteszünk, hogy visszahozzuk. Mit gondolsz most, hogy hallottad a történetet? Látni szeretném az apámat. Barátaim! Mi kínaiak ebben az országban gyakran érezzük,
feleslegesnek magunkat, mint egy zsák kiömlött homok. Holnap lesz a lámpás ünnep. Különlegesen fontos ez idegenföldön. Sokat gondolok szenvedő társainkra. Ezért egyesíteni akarom a Kínaház és a kínai negyed minden erejét. Fogjunk össze! Mentsük meg társainkat! Mi ez a majom cirkusz? A kínai opera. A kínai nő és a kung fu. Kung fu? Nagy szarságnak látszik. Ismerős. Emlékszem már, ő rabolta el a testvéredet. Folytasd! Szabadat sem értem. Kard, ez az alávaló árult el minket. Hé, te még mindig kardot használsz. Jól sejtetted, az ellenséged vagyok. Mi több, én segítettem megölni a nagyszüleidet. Az a dolgom, hogy a Huák három nemzedékét írtsam ki. Hiro! Hiro? Honnan jössz? Én nem bántottam a gyerekeket. Hú,
De nem sokára átveszem ezt a helyet. Ha nekem dolgoznál, nem csak egy lányod lenne, hanem egy tucat. Vagy amennyit akarsz, vagy állapodjunk meg más... Luhan. Annyi év után újra találkoztunk. Ne beszélj. Hira. Luhan. Apám. Apám. Sokat mesélt rólad. Seng bácsi, mielőtt idejöttünk. És folytatta. Luhan, Árnyék. Mindegyikük leírt. Részletesen. Én elképzeltelek magamban. De mikor megláttalak, egész más voltál. Csalódott vagy. Mit rontottam én el? Elvesztettelek anyámmal együtt. Így vagyok, mikor más gyerekeket látok. Mert vannak szerető szüleik. Sokszor álmodtam rólad meg anyáról. Úgy szerettelek volna látni. Nézd rám. Miért nem tudsz elfogadni? Sajnálom. Ez az én sorsom. Körülöttem mindenkit. Elér a végzet. Nem hiszem! Nem tudok hinni neked! Amikor álmodsz, milyen az anyád? Szeret engem. Gyönyörű. Olyan, mint itt. E
Ez a kép épp azelőtt készült, mielőtt megszülettél. Nekem így maradt meg. Felnőttél. Apám! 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 Annyi idő után. Még mindig követsz. Nem tudom valóra váltani. Sose fogod elfelejteni a feleségedet. Soha nem lesz más, akit úgy szerethetnél. Ezen én nem változtathatok. De ha tudod, milyen fájdalmas vágyakozni valaki után. Tudnod kell, mit éreztem. 16 éven át. Vigyázz! Gondold meg, hogy itt mit merészelsz! Mondd meg annak a gyáva féreg Hironak, hogy jöjjön ki! Hiro a múlt hónapban elment, és nem jön vissza! Nem hagyom el a kínaházat. Küzdelem nélkül! Fogjátok el! He
hogy megérkeztél. Hiro! Hagyd az ártatlanokat. Menjünk innen. Rendben. Apám! A vörös kard! Barátaim, itt az idő. Apa! Ez a mai harc nem csak tűzmester emlékéért folyik, hanem minden kínai becsületéért. Apám, győzni fogsz. Azt gondolod, hogy ma legyőzöl? Azt. Túl régen várom ezt a pillanatot. Harcolj! Miattam halt meg a feleségem és a gyerekem. Értük kell most megküzdenem. Miattuk kell élnem. Legyőzlek. Minden elnyomott gondolatom ellened fordul. A végzeted, hogy elveszítsd ellenem a küzdelmet. A végzetem a kezemben van. Nem akartam találkozni azokkal, akik 16 éven át szerettek. De most már tudom, hogy mit hibáztam el. Öreg barátom, nincs, ami kifogjon rajta. Szolgáltál egy életen át. Soha nem fogod megtudni, mire képes a szeretet ereje.
Viszontlátásra! Magyar szöveg Csányi Zita és Katona László, hangmérnök Heisler László, vágó Pilipár Éva, gyártásvezető Czobor Éva, szinkronrendező Maukner József. A szinkront a Mirax megbízásából a Masterfilm Digital készítette. Forgalmazza a Mirax. Oh,